Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Valóban próbáltunk nem csak beszélni az innovációról, hanem tenni is ezzel kapcsolatban. És ez azt hiszem, hogy nagyon sok területen sikerült is elérnünk. Ugye az informatikai szakosztály titkárának nagy szerepe van, hogy most ezt az előadást is, illetve az informatika szekciót és gyakorlatilag az egész vándorgyűlést az interneten keresztül közvetítik. Azt gondolom, hogy ez egy innováció. Az is egy innováció, hogy nem csak beszéltünk a startupokról, meg a mobil applikációkról, hanem hoztunk is a Közgazdasági Társaságnak egy mobil applikációt, közgazdák.com címen elérhető, és reméljük, hogy a jövőben a közösségépítésnek ez egy új eszköze tud lenni. És én azt gondolom, hogy maga a szekció is egy méltó eleme volt ennek a folyamatnak. Nagyon örülök, hogy a két szakosztály, akik között vagyok, az egyik ugye a külgazdasággal kapcsolatosan, a másik pedig a régiós fejlesztésekkel kapcsolatos szakosztály, mert mind a kettő szeretnék kapcsolódni. És hát nekem nagy élmény volt a miniszter helyettes úr előadása, aki ugye arról beszélt a nyitó ülésen, hogy mit tudunk tenni annak érdekében, hogy Magyarország versenyképesebb legyen, exportnövekedésen keresztül ez hogyan élünk itt a gazdaságnövekedést, és hogyan hat a foglalkoztatásra. Most mi azt gondoljuk, hogy az informatikának ebben a kérdésben kulcs szerepe tud lenni, és úgy álltunk hozzá, azt hiszem, hogy ezt az egész szekció nevében tudom mondani, ahogy Kennedy mondta annak idején, hogy ne azt nézd, hogy a haza mit tehet érted, hanem hogy te mit tehetsz a hazádért. Tehát nem arról szólt a szakosztály, hogy mit kéne csinálnia a kormányzatnak ahhoz, hogy az informatika így és úgy fejlődjön, hanem arról szólt, hogy mit tudunk mit tenni annak érdekében, hogy az informatika hozzájáruljon ezekhez a célokhoz. És azt gondolom, hogy maga az egész szakosztályi munka nagyon jól összefoglalható gyakorlatilag ezen az ábrán, amit ott föl is raktam a prezentációra. Tehát elég komoly célokat fogalmaztunk meg, és megnéztük, hogy a különböző szereplők, akik itt is képviseltették magukat a szekcióban, mit tudnak ezekért a célokért tenni. Ezek ambiciózus célok, de azt gondolom, hogy igenis ambiciózus célokat kell ahhoz kitűznünk, hogy előre tudjunk lépni. Ezek a célkitűzések különböző helyekről jöttek, és különböző prezentációkban hangzottak el, de azt gondolom, hogy egy ilyen konzisztens egészként nyugodtan megmutathatjuk, mint a szekciónak a közös véleménye. Az egyik, ugye mindjárt Rejk Lajos kezdte egyébként a szekciót, ugye egy GE vezetőigazgató és egy nagyon komoly, talán Magyarország legkomolyabb fejlesztő kompetencia központjának a vezetője. Ő azt mondta, hogy ő azt szeretné, hogy 2020-ra Közép-Európa a világ egyik legversenyképesebb régiója legyen. Tehát elég komoly mondás és állítás, és egyébként ezt nem csak ő fogalmazta meg, hanem az Amerikai Kereskedelmi Kamarában csináltunk egy közös munkát, ahol próbáltuk definiálni a saját céljainkat, egyébként régiós kamarákkal közösen, és ott is körvonalazódott egy ilyen célkitűzés. Tehát azt gondolom, hogy nem csak a Lajosnak az elképzelése, hanem nagyon sokan osztoznak ebben a célban. Ugye kicsit az informatikához kapcsolódó, hogy 2017-re Magyarország világszínvonalú szoftverkompetenciákat építsen ki. Erről majd fogunk beszélni, miért gondoljuk, hogy kiemelt szerepe van a szoftverfejlesztésnek és egyébként az informatikai szolgáltatásoknak. Ugye ez egyébként a magyar, tehát az IVS, az Informatikai Vállalkozók Szövetségének a célkitűzése, az ő anyagukból emeltem ki azt, hogy szeretnénk megduplázni 5 éven belül a hazai informatikai szoftver és szolgáltatás exportot, és van egy befektetés a jövőbe kezdető innovációs stratégiai Magyarországnak, ahol ezek a célkitűzések szerepelnek, hogy megháromszorozni, ez 2020-ra van egyébként, megháromszorozni az innovációs teljesítményt Magyarországon, 30 globális kompetenciaközpontot, innovációs kompetenciaközpontot hozni Magyarországra, 300 úgynevezett gazella legyen Magyarországon, ugye ez azt jelenti, hogy egy nagy, több száz fős globális piacra dolgozó informatikai vállalkozás, és legyen 3000 startup. Zárójelben megjegyzem, hogy a 3000 startup helyett a hivatalos anyagban 1000 startup szerepel, de az eredeti javaslat, amit Lajos tett, az 3000 volt, és mi ezt fogalmaztuk meg itt ezen a beszélgetésen. Tehát ezek a célok, és néhány mondatban arról, hogy ki mit tett hozzá, és miről beszélt ezekkel a célokkal kapcsolatban. Tehát ugye vannak a nagyvállalatok,
akiktől nyilván azt szeretnénk, hogy komoly innovációs kapacitásokat hozzanak Magyarországra. Három olyan nagy vállalat képviseltette magát, ahol ez már most is van. Tehát mind a Lufthansa, mint a Lufthansa Systems, pontosabban mind a GE és hát az IBM is már ma is nagyon-nagyon komoly kapacitásokat épített fel Magyarországon, és különböző érettségi fokon, de igenis globális kihatású fejlesztések is folynak. Ez abszolút igaz a GE-re, ahol egyébként elmondta Rejk Lajos, hogy gyakorlatilag a világon ma az orvosi képalkotásban minden harmadik képet, tehát röntgenképet, illetve egyéb eszközökkel készített képet, az itt fejlesztett szoftverekkel dolgozzák föl. Tehát azt gondolom, hogy ez most már egy globális hatás, vagy Sipos Péter elmondta, hogy hihetetlen mennyiségű olyan társaság van, itt ugye nyilván légitársaságokról van szó, akik az itt fejlesztett szoftvereket használják. És ugye mind a két téma az abszolút a fejlesztéseknek a csúcsát képvisel, tehát a legmegbízhatóbb, legfontosabb területekről beszélünk, nyilván a repülésbiztonságról, vagy az orvosi képalkotásról abszolút el lehet mondani, hogy ezek csúcstechnológiát képviselnek. Ahhoz, hogy tovább menjünk, és ezeket az ambiciózus célokat elérjük, azt gondoljuk, hogy az üzleti kultúra is nagyon fontos szerepet kell, hogy játszon, és ezen a területen is igen erős lépéseket kell tennünk előre. Három remek előadás volt, amit én ebbe a kategóriába sorolnék. Mel Horvich, aki a Közép-Európai Egyetem Business School-jának jó magyarsággal a dékánja, elmondta azokat a nagyon ambiciózus céljait, hogy hogyan szeretne egy olyan üzleti iskolát létrehozni, ami segít abban, hogy tényleg egy globálisan vezető üzleti kultúra alakuljon ki konkrétan Budapesten. Szűcs Lászlónak a kiváló előadása arról szólt, hogy egy startup hogyan tudja elmondani azokat az üzeneteket nagyon gyorsan, például a befektetőknek és mindenki másnak, amiket el szeretne mondani. Hadd tegyem hozzá itt egyébként, hogy ez a szekció azt gondolom egy ilyen szónokversenynek is beillett. Ugye itt volt egyébként, később majd beszélek róla, Benkő Vilmos, aki a magyar retorika atya, hogyha úgy tetszik, vagy nagy embere. László pedig most jött vissza egy retorikai világbajnokságról egyébként, tehát hihetetlen erős verseny volt, de azt gondolom, hogy a többi előadó sem maradt el egyébként a kollégák mögött, és Fehér Péter pedig gyönyörűen összefoglalta, hogy mire kell figyelni egy startupnak, hogyha arra akar fókuszálni, hogy gyorsan eredményeket érjen el. Kiváló előadások voltak az inkubáció témáról. Ugye Kristóf Péter gyakorlatilag készített egy térképet arról, hogy ha én egy kezdő informatikai vállalkozás vagyok, kik tudnak nekem segíteni. Ezek Kádas Pétert megpróbáltuk bekapcsolni a Szilíciumvölgyből, végül is a kapcsolat létrejött, de a minősége nem volt annyira jó. Egyébként ez csak azt bizonyítja, tehát ez kicsit nem sikerült ez a része, de ez is azt bizonyítja, hogy ezekből a hibákból is, meg a kudarcokból is tanulnia kell annak, aki ilyen ambiciózus célokat tűz ki. Egyébként azt is bizonyította, hogy Magyarországon jobb az infrastruktúra, mint Amerikában, mert olyan gyenge volt a vonal, hogy nem tudtam beszélni. Szakmai szervezetek. Tehát egyrészt itt volt Benkő Vilmos, aki az Amerikai Kereskedelmi Kamara elnöke, és egy kiváló szónok. Hadd mondjam el, én is, nekem is van közöm a kamarához, én vagyok az egyik alelnöke, illetve Rejk Lajos pedig az innovációs szakosztály elnöke, hogy nagy tisztelettel mindenféle más kamarák felé, különösen a német kamarák felé. Amit itt szeretnék kiemelni, már említettem, hogy a kamara azt tűzte célul, hogy a közép-európai régiót tegyél versenyképessé, és azt gondolom, hogy mi, mint nemzetközi kamara, ha beszéljek itt egy picit a kamara nevében, alapvetően a magyar versenyképességet szeretnénk támogatni, tehát nyilván az is egy nagyon fontos dolog, hogy valaki mondjuk a német versenyképességet Magyarországon javítsa, de azt gondolom, hogy ezzel meg tudjuk magunkat különböztetni, hogy mi kifejezetten a magyar versenyképességet szeretnénk nemzetközi szinten támogatni, és ha már a szervezetekről volt szó, az Informatikai Vállalkozók Szövetségét itt nem említettem, de nem írtam fel, pontosabban említettem korábban. Ők egy kiváló anyagot készítettek arról, vagy mi, nem is tagjai vagyunk, mint IBM, hogy miért fontos az informatika, mint iparág, és erre hadd hívjam fel a figyelmet néhány ténnyel is. 2012-es adatokat fogok mondani, a GDP 12%-ához járult hozzá az informatikai, vagy az IKT szektor bővebben.
a szektor exportja 20%-kal növekedett, tehát rendkívül dinamikusan növekedett, és az exportnak az 50%-át hazai kis- és középvállalkozások adták. Ugye az előbbi szekció elnöki beszámolóra hadd utaljak, hogy ezek azok a célok, amikről beszélünk, és még két nagyon fontos dolgot ezzel kapcsolatban hadd mondjak. A hozzáadott érték ebben a szektorban ötszöröse a más szektorok hozzáadott értékének, tehát egy átlagos IKT dolgozó 15 millió forint hozzáadott értéket termel évente. És foglalkoztatási szempontból ez egy abszolút munkaintenzív iparág, ráadásul olyan iparág, amit azok a csoportok is tudnak végezni, akik egyébként ugye a munkaerőpiacon viszonylag nehezebben helyzetben vannak, tehát nők, részmunkaidő, és így tovább, és így tovább. Tehát azt gondoljuk, hogy foglalkoztatási szempontból is egy kiemelt iparág, ráadásul itt rengeteg embert ebben az iparágban el lehet helyezni. 2025-ig az Európai Unióban 900 ezer infokommunikációs munkahely fog hiányozni, és ma Magyarországon 10 000 munkahelyet lehetne azonnal betölteni, miközben egyébként a kibocsátás 2500 körülbelül. Tehát azt gondoljuk, hogy egy óriási lehetőség, hogyha ezeket a lyukakat ki tudjuk tölteni, és be tudunk nyomulni ebbe a lehetőségbe, mind a gazdaság növekedése, mind a foglalkoztatás és az előbbentett célok szempontjából. Természetesen, hogy ezt megtegyük, finanszírozásra is szükség van. Nátrán Roland nálunk is előadott, és kifejezetten arról beszélt, hogy mit tud tenni az Exim Bank, illetve a MEHIB a hazai informatikai kisközépvállalkozások finanszírozása tekintetében, és egyetlen dolgot szeretnék kiemelni, azt, hogy azt mondta, hogy Kanada mellett Magyarország a legerősebb portfóliót tudja kapni, vagy a magyar vállalkozók ebben a tekintetben. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon erős mondás, és ez is megalapozza az optimizmusunkat. És végül voltak olyan cégek, akik már megcsinálták, itt a Prezit nem tettem föl, sajnos a Prezi képviselő nem tudott eljönni, viszont akik ott voltak a szekción, kárpótlásul kaptak fél éves ingyenes Prezi előfizetést, úgyhogy javaslom, hogy mindenki próbálkozza legközelebb az informatika szekcióval, mert ki tudja, milyen előnyei tudnak ennek a dolognak lenni. Végül annyit hadd mondjak, hogy talán amit elmondtam kicsit ambiciózusnak tűnik, és sokan biztos azt gondolják, hogy ezek olyan álmok, amiket nem lehet megcsinálni. Itt ez egy rajzot lehet látni, ezt a rajzot én rajzoltam ezen az eszközön, és ezzel azt akarom demonstrálni, hogy az informatika segítségével egy csomó olyan dolgot lehet csinálni, amit egyébként azt gondolnánk, hogy nem lehet megcsinálni. Én nem tudok rajzolni, és egy hét alatt a YouTube videók segítségével tudtam ezt a rajzot elkészíteni, tehát nem volt tanárom, hanem csak néztem az interneten, hogy hogyan kell szemet rajzolni, orrot rajzolni, stb. Nem azt mondom, hogy profi vagyok, de szerintem egy hét alatt nem rossz teljesítmény, tehát hogy így fogunk fejlődni az informatikába, akkor szerintem nem lesz gond, és akkor azt gondolom, hogy el fogjuk azt is érni, közben itten megnyomtam egy gombot, amit nem kellett volna, akkor el fogjuk érni azokat a célokat, amikről beszéltünk, és a gazdasági növekedéshez, az exporthoz, a versenyképességhez és a foglalkoztatáshoz kiemelkedő mértékben fog az informatika hozzájárulni. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet!